Fessétek, bár sötétre a jövőt. Mondjátok, hogy már torkunkon a kés. Beszéljetek közelgő, hosszú gyászról, mély süllyedésről, biztos pusztulásról. Engem nem ejt meg gyáva csüggedés. Szentül hiszem, akármit mondjatok, hogy a magyar nem vész el, és élni fog. Többet kiküzdött és kiszenvedett, hiszen vértenger, temető a múlt. Vetettek rá halálos szolgaságot. Írtották szörnyen, ám de a levágott törzsek helyén még szebb erdő virult, ezért hiszem, akármit mondjatok, hogy a magyar nem vész el, és élni fog. Ki a saját pártos dühét kiálta, annak nem árthat többé idegen. Hányszor harsogták kárörömmel? Vége! És csak arra szolgált minden veresége, hogy még kitartóbb, még nagyobb legyen. Ezért hiszem, akármit mondjatok, hogy a magyar nem vészel, és élni fog. Szükség van arra nemzetem, hogy élj, mert bár hibát sok, s bűnöd sorja nagy, van egy erényed, mely fényt vette rád, s melyért az Isten mindent megbocsájt. A szabadság leghűbb véde vagy, ezért hiszem, akármit mondjatok, hogy a magyar nem vész el, s örökre élni fog. Ha majd minden nemzet fásultan lemond, s a szent rajongás mindenütt kiég, s a büszke jognak minden vára megdől, a te szabadság szerető szívettől új lángra gyullad Európa még. Ezért hiszem, akármit mondjatok, hogy a magyar örökre élni fog. Bízom, és hiszek, míg Isten lesz fölöttünk, ki trónusán bírói széket ül. S ha majd minden búra bajra válik, romok között is hirdetem, halálig, erős, nagy hittel, rendületlenül. Legyen bár sorsunk még oly mostoha, él a magyar, és nem veszhet el soha. Aki Zomborban, Bács megyében, Magyarországon született. 53 éves, katolikus vallású, nős, 5 gyermek apja. Legutóbb őrnagy a 4. Sándor orosz nagyherceg huszárezredben. Vádlott őrnagyrangjának és bárhol található minden ingó és ingatlan vagyonának elvesztése mellett golyó általi halállal büntetendő.
aki Csákányban, Abaújvár megyében, Magyarországon született. 47 éves, evangélikus vallású, nős. Korábban kapitány és századparancsnok a gróf Radecki huszárezredben. Az osztrák hadseregben viselt tisztirangja, nyugdíja, valamint minden ingó és ingatlan vagyonának elvesztése mellett lőpor és golyó általi halállal büntetendő. Lázár Vilmos! Aki Nagybecskereken a Bánságban született, 34 éves, katolikus vallású, nős, 3 gyermek apja. Hadnagyi rangjáról a 34. gyalogezredben 1843-ban tiszti jellegének megtartása nélkül leköszönt. Minden ingó és ingatlan vagyona elvesztése mellett enyhítéssel, lőpor és golyó általi halállal büntetendő. Kis Ernő! Aki Temesvárt, a Bánságban született, 49 éves, katolikus vallású, özvegy, gyermektelen, a hannoveri királyhuszárezred ezredese és parancsnoka, bűnös felségsértésben. Ezredesi rangjának, rendjeleinek és bárhol található minden ingó és ingatlan vagyonának elvesztése mellett lőpor és golyó általi halállal büntetendő. Aki Pozsonyban, Magyarországon született, 57 éves, katolikus vallású, nőtlen. 1812-ben hadaprótként lépett be a Sándor császár gyalogezredbe. Legutóbb alezredes ugyanebben az ezredben. Az osztrák hadseregben viselt tisztirangja, nyugdíja, minden ingó és ingatlan vagyona elvesztése mellett kötél általi halállal büntetendő. Aki Gödöllőn, Pest megyében, Magyarországon született. 54 éves, katolikus vallású, nőtlen. Alezredes a császári királyi utászkarban, és legutóbb Komárom várának helyi erődítési igazgatója. Az osztrák hadseregben viselt tisztirangja, nyugdíja, minden ingó és ingatlan vagyona elvesztése mellett kötél általi halállal büntetendő. Lányer György! Aki Besztercebányán, Zólyom megyében, Magyarországon született, 53 éves, katolikus vallású, nős, 1 gyermek apja. Legutóbb őrnagy és a 3. zászlóalj parancsnoka a császári királyi gróf Gyulai Ferenc gyalogezredben. Az osztrák hadseregben viselt tisztirangja, nyugdíja, minden ingó és ingatlan vagyona elvesztése mellett kötél általi halállal büntetendő.
Bécsben, Ausztriában született. 35 éves, katolikus vallású, nős, 3 gyermek apja. Legutóbb kapitány és századparancsnok a 4. Sándor orosz nagyherceg huszárezredben. Az osztrák hadseregben viselt tisztirangja, nyugdíja, minden ingó és ingatlan vagyona elvesztése mellett kötél általi halállal büntetendő. Aki Nagyváradon, Bihar megyében, Magyarországon született. 45 éves, katolikus vallású, nőtlen. Kapitány és századparancsnok az 5. huszárezredben. 1847 óta nyugállományban. Az osztrák hadseregben viselt tisztirangja, nyugdíja, minden ingó és ingatlan vagyona elvesztése mellett kötél általi halállal büntetendő. Aki Velikigrade-Vácon, a Varasd-Szentgyörgyi határőrezred területén született. 41 éves, katolikus vallású, nős, 2 gyermek apja. Legutóbb százados a 34. porosz herceg sorgyalogezredben. Az osztrák hadseregben viselt tisztirangja, nyugdíja, minden ingó és ingatlan vagyona elvesztése mellett kötél általi halállal büntetendő. Aki Stazán, a 2. báni határőrezred területén született. 45 éves, görög nem egyesült vallású, nős, gyermektelen. Legutóbb százados és egy gránátos század parancsnoka a 61. Rukavina sorgyalogezredben. Az osztrák hadseregben viselt tisztirangja, nyugdíja, minden ingó és ingatlan vagyona elvesztése mellett kötél általi halállal büntetendő. Aki Ilbenstadtban, Hessen nagyhercegségben született, 30 éves, luteránus vallású, nős,
legutóbb százados a 31. gróf Leiningen sorgyalogezredben. Az osztrák hadseregben viselt tisztirangja, nyugdíja, minden ingó és ingatlan vagyona elvesztése mellett kötél általi halállal büntetendő. Pesten, Magyarországon született, 42 éves, katolikus vallású, nős, gyermektelen, őrnagy a második hannoveri király huszárezredben. Császári királyi kamarás őrnagyi rangjának és kamarási méltóságának, továbbá bárhol található minden ingó és ingatlan vagyonának elvesztése mellett kötél általi halállal büntetendő. Így mondta ki a haditörvényszék Arad várában 1849. szeptember 26-án. A hadbírósági ítéletet reggel 7 órakor valamennyi vádlottnak kihirdették. Aradvára 1849. október 5. Csíkországban, hol az erdők zöldebbek talán, mint máshol, hol ezüsthangú rigók énekelnek a nagy fákon, s hol a fenyők olyan mélyen kapaszkodnak a vén földbe, kitépni vihar sem tudja másképpen, csak
ketté törve. Van ott a sok nagy hegy között egy szelíden, szépen hajló, mint egy nyereg, kit viselne mesebeli óriásló. Úgy is hívják. Nyergestető. Az egyik kengyelvasa kászon, a másik meg az innenső, itt csillogna Csíkkozmáson. Nem csak szép, de híres hely is. Fönn a tetőn, a nyeregben, ott zöldelnek a fenyők egész Csíkban a legszebben. Ott eresztik legmélyebbre gyökerüket a véntörzsek. Nem mozdulnak a viharban. Inkább szálig ketté törnek. Évszázados az az erdő. Áll azóta rendületlen. Szabadságharcosok vére lüktetlen a gyökerekben, mert temető az az erdő. És kopjafa minden szálfa. Ott esett el Gál Sándornak 100-nál is több katonája. Véres harc volt. A patak is vértől áradt azon reggel. Támadt a cár és a császár hatalmas nagy hadsereggel, de a védők nem rettentek. Álltak, mint a fenyők. Alig voltak, ha 200-an a harc rettentő vad viharában. Meg nem adta magát Székely, mint a szálfák ketté törtek. Elámult az ellenség is ekkora bátorság láttán. Zászlót hajtva temette el a hősöket a nagy hegy hátán. Úgy haltak meg a székelyek, mindegy szálig, olyan bátran, mint az a görög 300 Termopüle szorosában. Nem tud róluk a nagyvilág, hőstettükről nem beszélnek. Hírük nem őrzi legenda, dicsőítő harci ének, csak a sírjukon nőtt fenyők. Fönn a tetőn, a nyeregben, s ezért zöldel az az erdő, egész Csíkban a legszebben.
a közepébe, kerek márványasztal, s jaj a gyász levele rajta. Gyász levelem rajta, nincsen, aki elolvassa. Van szerető, egy 18 éves lány, sej, aki elolvassa. Olvassa, olvassa, sűrű könnyeit hullatja. Ne hulladj csak a sűrű könnyeidet, sej nem leszek a tiéd. Ne hulladj csoda sűrű könnyeidet, sej nem leszek a A 13 aradi halálra ítélt utolsó óráit az aradi várba melléjük rendelt lelkészek beszámolóiból ismerjük. Október 5-én délután a várba átmenénk. Az éj néma csendjében a Maros hídján keresztül menve a vár kapujához eljutánk, hol jeladásunkra a várkapu szárnyait lassan kint sarkaikban csikorogni hallánk. S midőn azokat egészen föltárva láttuk magunk előtt, a várparancsnoktól aznap nyert engedélyünket előmutatva, szabad bemenet engedtetett. Legelőször is a várbeli káplán szerzetes társunkhoz menénk, és onnan az egyház szokása szerint fölkészülve látogattuk meg az illetőket. Mindegyik a legnagyobb örömmel fogadott bennünket. Az addig virrasztó 13 elítélt búcsúlevelet írt szeretteinek, de Damjanicsné, Lánerné és Vécseiné még urával is találkozhatott. A foglyok leginkább Kossuthról tudakozódtak. A komáromi vár feladása ekkor még nem jutott el Aradra. Aulich Lajos Horáciuszt olvasott. Török Ignác hadmérnöki könyvét bújta. Láner fuvoláján játszott. A megalázó akasztással kapcsolatban egyedül Damjanics aggódott. A verhetetlen tábornok még megvizsgáltatta a nyakát az általa külön Brünnből rendelt hóhér bizonyos Franz Bott által a gördülékenyebb kivégzés érdekében. Nem félek a haláltól, mert ezerszer néztem én szemeibe. Ám de mégis fáj, hogy azon kegyelmet sem nyerhetők, miszerint katonához illőleg golyó által végeztetnénk ki. Sikárolják kolborzat fürtök nyakak, ha nem hajlottak másnak, megbicsaklanak a halálnak. Tüdőre a hegy kősziklája, harckocsi ront harmonikára, tündérszemek, énekes nyelvek megfagynak, földben megerjednek, s rázkódhat a siratók háta. A mindenség nem borul gyászba.
szeretettel. Akarom, hogy ne is feledjem. Tudjam, hogy végül is kinyújtnak. Így vágtas szív az iszonyú. Vállamon a bárányos éggel, s a nem valósuló reménnyel legyen a koloncom tömérdek, kik elmúlnak, szörnyen szegények. Szívesen éltem volna, hisz megvolt mindenem, ami boldoggá teszi az életet. Olyan boldog voltam a veled való házasságban, amilyen csak lehet az ember. Most, ebben a komoly órában, amikor minden földi dolog teljes mulandóságában áll előttem, amikor mint egy föltárul a múlt, minden emlék megrohan, és nehézzé teszi a válást. Milyen tisztán és fenségesen áll előttem emléked. Mennyire szeretném, ha ki tudnám fejezni szavakkal. Milyen fájdalmas érzéssel gondolok rád. Elvan az én boldogságom, temetve, amióta nem nézek a szemedbe, csak te voltál boldogságom csillaga, s csillag nélkül, de sötét az éjszaka. Mindenem e földön, kedves szentem, Máriám, a lelki atya, akinek kezeiben letettem vallomásomat, és kinek kitártam tiszta öntudattal bíró keblemet, át fogja neked adni kis gyűrűmet, szivartárcámat és evőeszközömet, melyet itt fogságom alatt használtam. Én keresztül vittem az élet haláltusáját. Én meg fogok halni, mint férfiúhoz illik. Szívem a szegény, mely érted fog dobogni utolsó ütéséig, és tiszta szerelmem nálad maradnak. Én nem akarom átkozni a végzést. Nem. Senkit. Adj gyermekeink mindegyikének, ha kilép a világba, egy emléket
tőlem. Élő jeléül annak, hogy az, aki becsületesen és tisztán élte egész életét, nyugodtan bír meghalni, ha ártatlanul is, mint én. Isten veled. Tied örökké, még a síron túl is. Forrón szeretett gyermekeim, bocsássatok meg nekem, miképpen én is megbocsátok nektek. Ez halni készülő apátok kívánsága. Ne tegyetek senkinek szemrehányásokat. Isten áldjon meg benneteket, erősítsen és óvjon benneteket. Imádkozzatok ártatlan lelkemért. Ez az utolsó kívánsága szerencsétlen apátoknak. A fényes nap immár lenyugodott, a föld szintén sötétben maradott. Nappali fény éjjelre változott, fáradtaknak nyugodalmat hozott. Vessünk számot, hát édes Istenem, hogy lelkemet ne kelljen féltenem, hogy lehessen bátrabban szólanom, midőn meg kell előtted állanom. Ne szólíts ki, Uram, készületlen, ne szólíts ki, Uram, készületlen. Vezess előbb az enyhítők útra, úgy bocsáss el engem a nagy útra. Amen. Tisztelt kedves jó bátyám! Mit a sors rám mért, néhány óra múlva tűrni fogom, de nyugodt lelki ösmérettel, s tiszta öntudattal. Csókolom kedves bátyámnak atyai, kedves jó nénémnek anyai kezeit. Isten áldása mindnyájokra. Kívánja lelkéből tisztelt kedves bátyámnak alázatos öccse, Józsi. Drága, imádott Linám, szeretett, erényes, legkedvesebb feleségem. Látom, ez életem utolsó pillanata. Meg kell halnom. Tehát még egyszer Isten veled. Óvjon Isten. Vezessen minden lépésedben utolsó leheletem, Lina, hogy oda át egy jobb életben bizonyosan újra egyesülünk. Isten veled, jó lélek, és bocsáss meg mindazért a fájdalomért, amit talán akaratlanul is okoztam neked. Komor fölöttem az ég is, elhagyott a reménység is. A nap is gyászt vont magára, nem süt rám
olyan bú van a szívemen, két rét hajlott az egeken. Ha még egy rét hajlott volna, szívem ketté hasadt volna. Ha még egy rét hajlott volna, szívem ketté hasadt volna. Éppen most szenvedtek ki négyen közülünk. Még visszhangzanak a lövések szívemben. Most ránk kerül a sor. Még egyszer Isten veled. Egy jobb világban viszont látjuk egymást. Isten áldjon meg mindnyájatokat, derékbajtársaim. Isten veletek. Isten veletek. Mindenség Ura, hozzád fohászkodom. Te erősítettél engem a nőmtől való elválás borzasztó óráiban. Adj erőt továbbra is, hogy a kemény próbát, a becstelen, gyalázatos halált erősen és férfiasan állhassam ki. Hallgasd meg, ó legfőbb jó vágyteli kérésemet. Te vezettél, atyám, a csatákban és ütközetekben. Te engedted, hogy azokat kiállhassam. A te védelmező karod segített némely kétes küzdelemből sértetlenül kilábolni. Dicsértessék a te neved mindörökké. Oltalmazd meg mindenható az én különben is szerencsétlen hazámat a további veszedelemtől. Hajlítsad az uralkodó szívét kegyességre a hátra maradó bajtársak iránt, és vezéreld akaratát a népek javára. Adj erőt, ó atyám, az én szegény Emíliámnak, hogy beválthassa nékem adott ígéretét, hogy sorsát hitének erejével fogja elviselni. Áld meg Aradot, áld meg a szegény szerencsétlenségbe süllyedt Magyarországot. Te ismered, ó Uram, az én szívemet, és egyetlen lépésem sem ismeretlen előtted. Azok szerint ítélj fölöttem kegyesen, s engedj a túlvilágon kegyes elfogadást találnom. Ámen. Elérkezett az idő. Reggeli 5:30 a 4 golyóra ítélt, a kirendelt katonaság közé vezettetik, és a gyászmenet kezdetét veszi.
mentek karonfogvást, lassú léptekkel a vár hátulsó kapuja felé. Egyszer a sáncok közé bekanyarodának, és ott megállapodtak. Közös ima, ítélet felolvasása, kegyetlen végrehajtás. A várbeli foglár Pöltenberg előtt megállva katonailag tiszteleg, s mondja német nyelven: kérem, kapitány úr, megadva neki a rangot, melyet az osztrák hadseregben viselt. Kulcsokat véve elő, kezét, lábát a vastól megszabadítja, s a hóhér rendelkezésére bízza. Legelső volt tehát Pöltenberg Ernő, ki örök búcsút vett. Másodszor a foglár Török Ignác előtt állott meg, ki a legügyesebb mérnök volt a tábornokok sorában. Gödöllőn született, 54 éves korában végezték ki. Az osztrák hadseregnél a mérnöki testnél alezredes, a királyi testőrségnél a mérnöki tudományok tanára volt. Láner György következett a kettő után, ki 53 éves volt. Az osztrák hadseregben őrnagy, a magyaroknál ezredes, s végül tábornok. Negyediknek szólítá a foglár Knézics Károlyt, ki Komárom fölszabadításánál az első csapatot vezette. Április 25-én ő rohanta meg az erősen védett komáromi sáncokat, jutalmul tábornokká nevezték ki. A foglár Nagy Sándor Józsefet oldá föl bilincseiből, ki kitűnő katona s bátor férfi. Mikor a várbeli foglár Pöltenberg előtt megszólította, fönhangon kiáltott, hogy éljen a haza, majd megszűnt élni. Jött ismét a foglár. Gróf Leiningen Károlyt szólította, ki magas, szép, fiatal, 30 éves, deli termetű férfiú. Európa egyik legnagyobb hatalmasságának udvarával rokon. Elszánt, igen jó és bátor csapatvezér volt. Midőn a kötél már a nyakára tétetett, így szólt: Isten veletek, bajtársak! Nem sokára egy másik ítélőbíró előtt fogunk állani, hol hiszem, igazságosabban fognak ítélni fölöttünk. Most Aulich Lajosra került sor. Tiszta lelkű hazafi. A vizsgálaton vagy kihallgatáson a haditörvényszék minden kérdésére ez volt válasza. Királyom parancsából esküdtem hűséget a magyar alkotmányra, s eskümet halálomig meg kell tartanom. Úgy is volt. Mert az esküt szem előtt tartva élte utolsó percéig híve volt az ügynek. A foglár Damjanics János előtt állapodott meg. Származására szerb, de mint nejének üzené, mint ilyen meghalni nem akart. A vezért benne már külseje elárulta, melyben a rendkívüli erő szépséggel párosult. Minden magyar előtt halhatatlan emlékű, igazi magyar érzelmű. Rettenthetetlen hős. Illő, hogy utolsó szavait helyet foglaljanak. Azt gondoltam már, hogy én leszek az utolsó, holott a harcban mindenütt én voltam az első. Mikor már a bitófa alatt állott, s amint a hóhér nyakára tevé a kötelet, egész lélek jelenléttel rögtön figyelmeztette. Ügyeljen, vigyázzon szakállamra, hogy rendesen maradjon, mert mindig kedves volt előttem. Gróf Vécsei Károly volt az utolsó, ki elfbarátjai végvonaglásának szemtanúja volt. Aradvárát ostrommal foglalta el, Temesvárt pedig egész az utolsó ideig szüntelenül ostromolta. Bem hívta, hogy meneküljön vele és társaival, mit ha nem tesz, akasztófára kerül. S csak ugyan.
8 társa mellett október 6-án, 9-ként ő függött a bitófán. Míg ezek történtek, a várban kereset alatt állott nagyszámú honfiak, mint foglyok elzáradtak. A bástyákra pedig ágyúk vonattak, melyek mellett a tüzérek égő kanóccal álltak. De azért valamint új arad, úgy óarad felől a nézők száma egyre növekedett. Egész estig csoportosan tódult a nép a kiszenvedett vezéreik szemlélésére. Este felé gróf vécseivel együtt a bitófáróli levételkor elhozattak még Damjanics, Láner és gróf Leiningen. Damjanics és Láner Mácsán nyugszanak, a többiek pedig ott a gyászhelyen, hol a vakó olták ki életüket. Én felküldtem szép piros hajnalba, megmosdottam bűnös álmaimból, megkendőztem aranykendezőmvel, s kimennék én ajtóm elejébe. Föltekinték nagy magos mennyékbe, s nyitva látám Mennyország kapuját, s azon belül egy viaszaj torját, s azon felül Krisztus koporsóját. Mellette sír Szent Asszony Mária, miért sírsz, Szent Asszony Mária? Hogy ne sírnék, hogy ne keserednék, hogy ne sírnék, hogy ne keseregnék. Mikor egy anyának két esnek egy vére, itt nyugszik lent a sír fenekébe. Mikor egy anyának két esnek egy vére, itt nyugszik lent a sír fenekébe. Gyászba borult Isten csillagvára, függönyt vontam ennek ablakára. Meghalt az ártatlan bárány, vértől ázott Szent Kereszt oltárán. Temetésre leül a mennyország, könyvtől áznak az angyali orcák. Sír zokog a fia vesztett kellett, égig ér a szűz anya keserve.
de megszomorítottál. Ja Istenem, Istenem, jaj se Uram, se Fiam. Jó
Figyeljetek csak, magyarok! Egy angyal szállt volt le a földre. Makulátlan, tiszta, fehér ruhát viselt, és akár hiszitek, akár nem, semmiféle színes pántlika nem fityeget rajta. Sem barna, sem zöld, sem piros. Semmi más szín nem volt rajta, csak fehér. És úgy hívták, hogy szabadság. Odaállt a márciusi ifjak mellé, és a kezébe vette a nemzet lobogóját. Nem egy csoport lobogóját, nem ennek vagy annak a társadalmi osztálynak a lobogóját, mert hiszen angyal volt, és így nem is tudhatta, hogy a földön vannak vezérek, pártok, csoportok és társadalmi osztályok. A nemzet lobogóját vette a kezébe, a magyar nép lobogóját. Egy ideig győzelemről győzelemre vezette az zászló mögé gyűlt seregeket, de aztán egyszerre csak valami történt. Az angyal elveszett. Én nem tudom, hogy hol és hogyan, mert ez már régi dolog nagyon, de valahol elveszett az űrzavarban, mert Fejéregyházán már nem volt ott, amikor Petőfi holttestén átgázoltak a kozák lovak. És nem volt ott Világosnál sem. Csak a honvéd seregeket győzte le a cár meg a császár. Az angyalt nem. Mert egy angyalt nem lehet legyőzni. Az angyal már nem volt ott akkor. Valami történhetett vele. Nem tartotta az zászlót, és a zászló elbukott. Már csak legendák keringtek az angyalról, de senki sem tudott bizonyosat. És lassan a legendák is kifáradtak. Sok év múltán néhány türelmes és bölcs ember fölállított egy fehér márvány szobrot az ország közepén, és azt mondta, itt van, visszahoztuk nektek, magyarok, a szabadságot. Ezek a türelmes és bölcs emberek tudták jól, hogy a szobor csak egy szobor, és nem is hasonlít az angyalhoz, de tudták azt is, hogy a nemzet már meglátta egyszer az angyalt, és így nem tud angyal nélkül élni. És éppen mert türelmes és bölcs emberek voltak, hát azt gondolták, egyenlőre jó lesz ez is. Egy szoborangyal még mindig több, mint semmiféle angyal. A nemzet pedig lelkesen kezdett elzarándokolni a szoborhoz, és ünnepelte. Ünnepelte benne azt az évet, ameddig győztek a fegyverei. Ünnepelte benne magát, hogy lám leverték, és azért még mindig él. És ünnepelte titokban azt az eljövendő márciust, az igazi angyalt, aki elveszett. Így tartott ez sokáig. És a történelem viharában sokszor alakult át a szoborangyal, ám rendre azonban kiderült, hogy egyik sem volt igazi. A kicsike ország, kicsike nemzete bele is nyugodott ebbe. Mert még mindig jobb volt a szobor árnyékában szavalni vasárnaponként Petőfi verseit, mint odaát élni az új határokon. Ám lassan kezdett a szobor kiöregedni. Itt is lekopott róla valami, ott is töredezett a szárnyából egy toll. A béke jól lakott galambjai foltosra dísztelenítették fehér márványruháját. Aztán egyszerre csak szerte az országban suttogni kezdtek, hogy van valahol elbújva egy csoport, és annál megvan az igazi angyal. Csak rejtve tartják még, nehogy idő előtt kárt tehessen benne valaki. És kiderült, hogy van még egy csoport, és annak is van egy igazi angyala a szekrény mögött. És még egy csoportnak van, és még egynek. Az ország megtelt titkokkal és suttogásokkal, melyek mind rejtve őrzött angyalokról tudtak. És az emberek igyekeztek leolvasni a csillagokból, hogy a sok titkos angyal közül melyik is lehet az igazi. Arra ment át a háború, és egyszerre csak szimatolni kezdett, és azt mondta, emberszagot érzek, és megtalálta a magyar nemzetet a maga ekéje mellett. Mind a 7 szájából ráköpte a kénköves lángot, és ráordított, marss meghalni, és a nemzet elindult meghalni. Azonban nem akart meghalni, ez az igazság. Ki a fene akar meghalni? A szobor már nem segített régen,
Igazi angyalra lett volna szükség. Hát gyerünk azzal az eldugott angyallal. Jött az első csoport, nem is volt angyala. A második festett képet hozott. A harmadiknál már színes inget viselt az angyal. A negyedik talpig vörösben volt, és véres kést rázott a kezében. Nem volt segítség. A nemzetet elnyelte a hétfejű sárkány. Hát, így van ez, magyarok. Így. Jó lenne már előkeríteni az igazi angyalt valahonnan. Azt a 100 évvel ezelőttit. Azt a fehéret, aki az égből jött volt. Azt. Induljunk neki a világnak, és keressük meg. S ha majd megtaláltuk azt az igazi angyalt, azt a talpig fehéret, gyűjjünk össze köréje mind, és instáljuk meg szépen, hogy jönne velünk haza.